Párizsban csak bűnözők és mocsok van? Ezt a videót azért is készítettem, hogy lássátok, milyen Párizs egy turista szemszögéből. Tudjuk, hogy minek a nyomására pénzért influencerek, celebek milyen videókat készítettek, én szeretném az ellenkezőjét bemutatni. Természetesen minden városnak, főleg nagyvárosnak van rosszabb kerülete, árnyoldala, ezt nem tagadom. Ha pedig nincs elég időtök Párizsra, amit megértek, mert egyszerűen lehetetlen mindent körbejárni, még most sem sikerült, akkor mindenképpen szálljatok fel a Big Busra, bármelyik megállóban fel tudtok szállni, az összes nevezetesség körül végigmegy. Ha jól emlékszem, talán egy órát utaztunk, de szerintem, hogyha visszamegyünk, akkor biztos, hogy még egyszer kipróbáljuk. Összességében szerintem kihagyhatatlan Párizs, bármikor visszamennék, úgyhogy bátran menjetek ti is. És nem azt mondom, hogy gyerekkel a legideálisabb, viszont felnőtt korban azt gondolom, hogy sokkal jobban értékelhető ez, de ennek ellenére jövőre is visszamegyek a lányommal. Amit tudok tanácsolni nektek, hogy mindig nézzetek utána, hogy mikor milyen programok vannak Párizsban, ne érjen titeket meglepetés, hogy esetleg valahol lezárás van, vagy valahol nagyon nagy a tömeg, mert ilyen bőven előfordul. Egyébként a Google Maps-szal közlekedtünk, és minden nagyszerűen kiadott, hogy hol, mikor szállj fel, melyik metróvonalon tudsz eljutni A-ból B-be, tehát amúgy iszonyatosan egyszerű, és linkelek is ide nektek egy közlekedési appot, ezt mindenképpen szerintem töltsétek, mert nagyszerű. Ha tetszett ez a videó, akkor ne felejtsd el lementeni, ha pedig voltál már Párizsban, akkor írd le kommentben, melyik volt a kedvenc helyed.